Lélek, agy, szerv, tengely eszenciája címet kapta a mai előadás, és nagyon izgatottan várom azt, hogy hogyan tudjuk ezt megérteni. Ugyanis nagyon sokszor halljuk arra ezt az előadásodon, hogy lelki megrázkódtatás az agy közvetítésével szervi választ indít el, de szeretnénk ennek a mélyére látni, hogy hogyan is működik, mi indítja el a szervi választ, mi ez a folyamat, mi ez a lélek vagy szerv tengely, és hogyan lehetne ezt az átlag ember szintjére, aki nem a gyermekgyógytudománnyal kell és fekszik, hanem olyan számára, aki talán most van itt legelőször, és nem is hallott a gyermekgyógytudományról, hogyan képzelje el a lélek agy szerv tengelyt. Egyáltalán ez egy konkrét szervi tengelyt képzeljünk el, valamilyen konkrét összeköttetésről beszélünk, valami új idegpályáról beszélünk, vagy ez egy szimbolikus megfogalmazás, látom itt a lélek idézőjelbe van téve, vajon mi él meg, vagy ki él meg lelki megrázkódtatást, és egyáltalán hogy kell ezt elképzelni, hogyan működik, mi ennek a lényege, mi ez, amit én, mint hétköznapjaimat élő nő, feleség, háziasszony ebből hasznosítani tudok ahhoz, hogy ne betegedjek meg. Remélem, hogy ezekre a kérdésekre is választ adsz, Karesz. Nagyon-nagyon köszönöm Rékának a bevezető gondolatait, mert tényleg egy nagyon fontos előadásról van szó. A lélek agyszervtengely eszenciája egy nagyon fontos kérdés, és azért kell ezt tisztázzuk, mert ameddig nem vagyunk tisztában azzal, hogy ezen a gondolatmeneten kellene meghatározzuk, hogy hogyan betegedtünk meg, és ugyanezen a tengelyen meghatározni, hogy hogyan gyógyulhatunk meg, addig mindig fogunk felesleges időt, energiát, pénzt költeni egyéb dolgokra. Tudnunk kell, hogy a betegségek kialakulásának valójában három módozata ismert. Én legalábbis leegyszerűsítem a dolgokat, és csak három úton közelítem meg a betegségek kialakulását. Amivel mindenki foglalkozik, az itt van a fizikai tényezők. És azt hisszük, hogy a különböző fizikai szintű változtatásokkal egyéb lelki eredetű dolgok fognak megoldódni. Nem kérem szépen, fizikai tényezőkön változtatni akkor kell, ha fizikai tényezőktől betegedtem meg. Például mondjuk elkerülöm a sugárzásokat, elkerülöm a méregkezeléseket, vagy éppenséggel, amikor balesetet élünk meg, az nem a germánygyógytudomány tárgyköre, viszont a következmények, a következmény konfliktusok, azok már ide tartoznak. A biológiai konfliktusok tartoznak a germánygyógytudomány tárgykörébe, és mit is jelent ez a szó, hogy biológiai konfliktus? Az, hogy egy adott stresszre, tehát egy félelmet keltő helyzetre én hogyan fogok reagálni. És ez a lényeg, hogy reagálunk, és nem tudatosan döntünk, vagy hozunk döntéseket, hanem biológiai szinten reagálunk, és a reagálás annyit jelent, hogy eldönti a biológiám, hogy üss vagy fuss. Ez a túlélésnek az eszköze. És a stressznek nevezett érzelmi állapotban az agyunk közvetítésével elindítunk szervi válaszokat, és ezt fogjuk a mai nap kifejteni. Ez lesz az úgynevezett lélek agy szerv tengely. A harmadik pont nagyon fontos, de nagyon fontos, mert itt jönnek az önsorsrontó hiedelmek, és az, ahogyan önmagunkra és ahogy a világunkra gondolunk. Na, kérem szépen, amíg ezen nem változtatunk, addig semmi, de semmi nem fog megváltozni. Ide jönnek a tévhitek, a tabuk, a titkok és egyéb őrültségek, amikor valaki eldönti, hogy ő aztán mindent tud, és semmi, de semmi más információt nem hajlandó megváltoztatni, mert ő a minden tudásnak a birtokában van. Az ilyen emberekkel én nem szoktam vitatkozni, hanem azt mondom neki, hogy igazad van. De ne vitatkozzunk. Olyan emberek, akik nem akarnak és nem hajlandók meghallgatni egy másfajta felvezetést, annak
nincs értelme, azzal nincs értelme időt tölteni. A germán gyógytudomány úgy is bebizonyítja azt, hogy miről szól, hogy mi okozza valójában a betegségeket, és aki már megtapasztalt valamit is a saját bőrén, és mondjuk az előadás során ráismer, hogy aha, tényleg ez velem is így történt, annak már nem kell meggyőző érv ahhoz, hogy elfogadja mindazt, amiről beszélni fogok. De mindaz, amiről beszélni fogok, ahhoz nem kell egyetemi végzettség. Ahhoz csak józan gondolkodás szükséges. Ezt értsük meg. Még egyszer lényeges, hogy tisztázzuk, hogy nem tartozik a germán gyógytudomány tárgykörébe a hiánybetegség kategória. Tehát amikor valamit az emberek nem esznek, vagy mert nincs, éheznek szerencsétlen etiópiaiak, vagy mert spirituálisnak nevezett megfontolásból ő valamit nem eszik meg. Hát akkor hiánybetegség fog kialakulni. Az egyoldalú táplálkozásból is ugyanezek a következmények lesznek, tehát itt gyakorlatilag a táplálkozásról beszéltünk. Szóltam ugye már a mérgezésekről, és itt nem csak a gyilkos galócáról van szó, hanem egyéb mérgezésekről, amit mondjuk egyetemen munkaorvostanból tanítottak, toxikológiából. Ez egy külön fejezet, de ide tartozik a kemoterápia, ne felejtjük, hogy az sejtméreg, sőt a metotrexát is, amit bázisterápiának használnak a reumatoid artritisben, az is sejtméreg. A baleseteket már megbeszéltük, hogy nem tartoznak ide, és ez egy nagyon lényeges dolog. Orvosi műhibák. Kérem szépen, ez nem lélek vagy szertengelyen fog megtörténni, hanem ez valakinek a tevékenysége és annak egészségügyi következménye. A sugárzásokról se feledkezzünk el, mert a sugárzásokkal szemben a biológiánk védtelen. Tehát a röntgensugár ugye átmegy a falon, és ezért van ólom lemeztéve a ajtóba, az egész szoba ezzel le van szigetelve, mert ugye a sugárzásoknak a biológiai hatása az egy gyilkos hatás. Egyszerűbben fogalmazva elégetjük a sejteket. De hát én azt hiszem, hogy senki se attól betegedett meg, mert még nem kapott elegendő dózis sugarat. De ha nagyon akar valaki sugározni, akkor hát járjon sugárkezelésre, és meglátja, hogy mi lesz a következménye. És itt van a végére tettem be egy új pontot, egyéb környezeti tényezők megnevezéssel, mert hát ugye tudjuk, hogy a környezetünkben egyre több és egyre agyafurtabb mérgeket szórnak. Ugye ott van a chemtrail, amikor ugye a repülőgéből kiszórják ránk a nehéz fémeket, és akkor csodálkozunk, hogy a természet nem úgy fejlődik, és mi sem úgy, ahogyan kéne. Szóval oda kéne figyelni arra, hogy a környezetben mi minden történik, és lehetőleg ezeket a tényezőket kiiktatni. De ezek tehát nem tartoznak a germán gyógytudomány tárgykörébe. Na most a Hammer doktor, aki 35 és 17 között fordult elő ezen a bolygón, egy olyan fantasztikus orvos, fizikus és evangélikus lelkész egy személyben, aki felfedezte, hogy hogyan betegszünk mi meg valójában. A legtöbb betegség mind lelki eredetű, és ezért írta a könyvében, és idézem a weblapon is, hogy a germán gyógytudományt orvosoknak és betegeknek írta, akiknek szívük és józanészük van. Tehát egymagában a józanész nem elegendő. Lenyűgöző az a logikai rendszer, amire felépül az egész germán gyógytudomány, vagyis ahogyan a germán gyógytudomány elmagyarázza a biológia működését, és ezek a törvények nem csak az emberekre, hanem az állatokra, a növényekre, sőt az egysejtűekre is vonatkoznak, de ahhoz, hogy feloldjuk azokat a konfliktusokat, amelyek megbetegítenek minket, ahhoz szívünknek is lenni kell, vagyis itt jön be a nagybetűs lélek, aki segíteni fog nekünk a megoldásban, mert amikor megbetegszünk, hát akkor kérem szépen nem biztos,
hogy a lelkünk lesz az, ami megbetegít minket. Ugye Hammer doktor úgy fedezte fel az első természet törvényt, hogy az itt látható 19 éves fia meghalt a karjai között. Mert előtte az olasz trónörökös tökrészegen, a csónakban alvó 19 éves Dirk Hammert nemes egyszerűséggel, két lövéssel halálosan megsebesítette. És tudjuk, mert külön előadás van Hammer doktor életéről és munkásságáról, tehát a részleteket ott mindenki megtudhatja, de annyit tudni kell, hogy ugye mivel első hallgatók is vannak a névsorban, végignéztem a névsort, és most már mindjárt nem férünk be a terembe, annyian vagyunk. Szóval a lényeg az, hogy Hammer doktor mindent elkövetett a fiának a megmentéséért, de 111 napi küzdelem után meghalt a karjai között. Ugye 78. augusztus 18-án történt a gyilkosság, és 78. december 7-én hal meg a fia a karjai között. Két hónap múlva heredaganata van Hammer doktornak, csupán csak a műtéti gyógyításba, terápiába egyezett bele, sekemó, se sugár. Hammer doktor leírja, hogy ezután pokoli kínok következnek, és ezek annak ellenére, hogy a kollégák kevesebb, mint 1% túlélési esélyt adnak neki, ez a csodálatos ember teljes mértékben meggyógyul. Visszaáll dolgozni, belgyógyász főorvosról beszélünk, és egy München melletti rák klinikán nyilvánvaló, hogy felteszi a daganatos betegeknek a kérdést, mint gyógyult daganatos beteg, hogy és az ön életében a daganat megjelenése előtt nem volt egy nagyon súlyos érzelmi megrázkódtatása, konfliktusa, ami váratlanul, meglepetésszerűen érkezett, mint derült égből a villámcsapás, és mindezt magányosan, elszigetelten élte meg? És mind a 200 megkérdezett embernek a válasza az volt, hogy igen. Ez volt az, ami Hammer doktort elgondolkodtatta, hogy a rák nem rosszindulatú, nem ismeretlen, nem gyógyíthatatlan, hisz ő is meggyógyult. Szóval kemó és sugár nélkül, és ekkor írja le Hammer doktor azt, hogy az úgynevezett lelki megrázkódtatás, ami gyakorlatilag egy biológiai félelem, itt félelemről beszélünk, érzésről, ez az agy közvetítésével elindítja a szervi választ. És amint a bevezetőben már említettem, a megbetegedés is lélek-agyszervtengelyen történik, és a gyógyulások is lélek-agyszervtengelyen történik, mégpedig hogyan? Ha ebből a félelemből 180 fokos fordulattal érzelmileg ebből a félelemből kilépünk. És mit jelent az, hogy érzelmileg? Ezt is újra meg újra elmondom. Azt jelenti, hogy az adott konfliktust megértéssel fogadom. Megbocsátok annak, akivel megéltem, vagy éppen önmagamnak, mert én csináltam valamit, amit nem kellett volna. Megbántottam valakit, mert hirtelen természetű vagyok. Azon lehet segíteni, úgy jelzem, de meg kell bocsátanom önmagam is. Aztán jön az, hogy elengedni a történetet, és nem rágódni olyan dolgokon, amelyek már réges-rég elmúltak. Aztán jön az, hogy elfogadás. Tetszenek tudni, hogy az egyetlen tiszta szeretet az mit jelent? Az azt jelenti, hogy feltételek és előítéletek nélküli elfogadás. Hagytam egy kis szünetet, hogy fölfogjuk. Feltételek és előítéletek nélküli elfogadás. És amikor ebben a tudatban élek, akkor már hálát tudok adni mindazért, ami történt. A legdurvább dolgokért is képesek vagyunk hálát adni, és akit ez érdekel, van egy olyan előadás, hogy újrakezdés új alapokon, minden nap egy új lehetőség. A 2021-es évnek ez volt az első előadása, a 227-dik, és tudjuk nagyon jól, hogy a megoldás az mindig rém egyszerű, és így tudom bemutatni 180 fokos fordulat.
Tehát, ha eddig félelemmel töltött el egy esemény, és bosszankodtam, és gyűlölködtem, és a fene egye meg, és dögöljön meg, és tudjuk, hogy mi minden megy át az agyunkon, és kattogunk rajta, akkor meg kell keresni ebben a kellemetlen történetben a tanítást. Vagy ahogy a pejoratív módon fogalmazok, azt mondom, hogy megkeressük a kakiban az aranyat. Mert ameddig csak a kakit lapátoljuk, addig az büdös és kellemetlen. Mi lenne, ha az aranyra koncentrálnánk? Van egy ilyen tanfolyami mondatom, Réka figyelmeztes, mert már megint tanfolyamot tartok, és nem webkonferenciát. Szóval, amire figyelsz, ott a valóságod. Ha én a kakira figyelek, akkor csak azzal fogok találkozni. Ha pedig az aranyra figyelek, akkor meg fogom találni az aranyat. Nem kell elhinni, ki kell próbálni. Aki már ezt kipróbálta, aznak azt tudja. Tehát itt azért tettem idézőjelbe a lélek, agy, szerv, tengely leírást, mert itt nem a nagybetűs lélekről van szó, de erre mindjárt kitérünk. Van itt egy nagyon lényeges dolog, mégpedig az, hogy sinek. Hámer doktor sineknek nevezte azokat a körülményeket, amelyek jelen voltak, szemtanúi voltak a magának a konfliktusnak. És ezután az egész EBK, vagyis értelmes biológiai különprogram, amit mi betegségnek nevezünk, tehát ez az egész túlélő program, hogy egyszerűbben fogalmazzak, ez már újabb konfliktus nélkül is újra elindul, ha nincs érzelmileg lezárva. És már régen megmondták nekünk a megoldást. Nem újjék el nap a te haragoddal. Elmondtam, hogy mi ez az öt lépés, amit meg kéne tenni, hogy valóban érzelmileg lezárjuk. De nem azt jelenti, hogy este elmondom, hogy megértem, megbocsátok, stb. Stb. Nem, ezeket átélem. Mélyen. Mert kaptam olyan levelet, hogy ő minden este elmondja, hogy megértem, megbocsátom, elengedem, elfogadom, hálás vagyok, de ebbe ugye most annyi érzés volt a részemről, mint ha azt mondtam volna, hogy 6x6 az 36. A gondolat egymagában még csak gondolat. De amikor összekapcsolom az érzéssel, akkor fog ez az egész pozitív érzés az agy közvetítésével szervi helyreállítást létrehozni. Réka, szólj rá, már megint megoldásokról beszélek. Kanesz, már megint jó. Megoldásokról beszélsz. Köszönöm a figyelmeztetést. Szóval eljutottunk oda, hogy megértettük a legfontosabbat. Ha ezt megtennénk, hogy minden nap este lezárjuk békével a napjainkat, meg se tudnánk betegedni. Miért betegszünk meg? Azért kérem szépen, mert ugye itt van a kulcsmondat, benne maradok a konfliktusban. És még mindig azon rágódom, még mindig azon bosszankodom, még mindig a bányász béka feke alatt vagyok, mert leírtam magam. Még mindig szarul érzem magam. És hadd ne mondjam végig ezt az egész csodálatos táblázatot, mert benne van minden olyan konfliktus, amit mi megélünk, és minden becsapódásnak megvan az agyi képviselete területe. Tehát értelmes, mert a túlélésről szól, biológiai, mert a biológiai testünkben zajlik, és egy külön program, ami különben nem indul el, csak ha én elindítom. Ezt jegyezzük meg, hogy unalmában senki sem betegedik meg. A biológiai teste, hogy szivatásból nem indít el egy programot. Ezt mindig mi indítjuk el, és csak akkor fog lezárni, ha valóban lezárjuk érzelmileg ezt az úgynevezett lelki megrázkódtatást. Na de kérem szépen, a lélek, agyszerv, tengely a mai estének a fő témája, és akkor megkérem Lérkát, hogy fejtse ki ezt a lélek, mert én azért tettem itt idézőjelbe és kisbetűvel, mert a magyar nyelv sajátossága az, hogy mi lelki megrázkódtatásokról beszélünk. De itt valójában nem a nagybetűs léleknek lesz konfliktusa, hanem minek, Réka? Légy szíves, mondjad. Hát a lélek szó az nagyon elcsépelt, és ha a magyar fordítást vesszük, akkor mi lelki megrázkódtatást élünk meg. Lelkileg nagyon megvisel bennünket történet.
lelki szenvedésekről beszélünk, viszont ez részben a magyar nyelv sajátja, mert valójában egy pszichés megrázkódtatásról kellene szót ejteni. Na, mi a, most megint hoztam egy új szót, és szeretném ezt is értelmezni. Kezdjük azzal, hogy mi a lélek. Akik a szerdai webkonferencián, a Personokrácia webkonferencián is jártasak, és azt az előadásokat is hallgatják, akkor itt egy pici képzavar lehet a fejekben, hogy lelki megrázkódtatásról hall Germán gyógytudományképzésen, és én a lélekről, mint a végtelen teremtő forrásnak az első személyesült, individualizált megnyilvánulásáról beszélek a forma világában, és bár minden lehetősége a belsejében szunnyad ugyanannak a rezgésnek, amiből ő kivált, és ezt Guy úgy hívja, hogy szellem, a szellem pedig az eredeti, legmagasabb rezgés, ami megelőzi és létrehozza a formát. Tehát az az isteni rezgést kell elképzelni, aminek még se formája nincs, se alakja nincs, még se tér, sem idő nem létezik, és ez a végtelen szeretet, talán így lehet a legegyszerűbben erről a témáról beszélni, ez a végtelen szeretet egyszer csak úgy döntött, hogy formát ölt az anyagban, ez elkezdte a rezgését csökkenteni, így lett a lélek, tehát ez ennek a végtelen szeretet forrásnak az első személyi feladattal ellátott megnyilvánulása, amely később a forma világába, az anyagba szállva jelen van. A lélekről azt kellene még tudni, hogy a rendeltetése és evolúciója van. A rendeltetése az, hogy az anyagot egy magasabb rezgésszintre emelje. Anyag alatt értem a testet, mind három testet, a konkrét fizikai testet, az érzelmi testet, illetve a mentális testet. És van egy evolúciója is, amely folyamatos rezgés szám vagy frekvencia emelésről szól. A lélek halhatatlan, de folyamatos változásokon megy keresztül. Az evolúciójának a legelső szintje a psziché, és így kapcsolódik a pszichés megrázkódtatása a témában. És akkor egy picit beszéljünk a pszichéről is. Az emberi lényekben a lélek folyamatosan fejlődik. Minden egyes pillanatban valamilyen fejlődést ér el. De akkor mi is ez a psziché, amiről beszélünk, mert ez is egy izgalmas téma lehet. A pszichének a megközelítése azért nem tartom túlságosan szerencsésnek, mert ugye ez egy görög eredetű szó, és annak az értelme az, hogy emberi lélek, de eznek az elnevezésnek a jelentése az nem más, mint az egyén emberi képességeinek a halmaza, amely magában foglalja mindazt, amiről tudomásunk van, amit tudunk, tudatosan fel tudunk idézni, mint pedig az öntudatlan folyamatainkat, amelyek valójában nem tudatosak, hanem, ha úgy jobban tetszik, ösztönösek. A psziché szónak az eredetéről picit beszéltem, de ha Sigmund Freudot tudnám említeni, vannak jó megfogalmazásai, ez az egyik olyan. Ő azt mondta, hogy az emberi psziché az intellektus és az érzelem, valamint az akarat működése által létrehozott mentális rend. Nem túl sokat szeretem Freudot idézni, de ez a meglátása számomra tetszik. Számomra kedves, azért is tetszik, mert az intellektust, az érzelmet és az akarat által létrehozott rendet érti a psziché szó jelentése alatt. Mit is jelent a psziché? Az öntudatos személy elméjével együtt halljuk az egyik megfogalmazását, azoknak a mentális tényezőknek az összességét jelenti a psziché, amelyekkel együtt a test élő elevenné válik, és a psziché, mint olyan maga szemmel láthatatlan, tehát ez is egy rezgés, amin mi mozgunk és vagyunk, és hogyha
Ha konkrétan szeretnénk érteni, hogy mi a psziché szó jelentése, akkor azt tudnám mondani, hogy az ember belső világa. Ide tartozik az érzékelés, hogy mit látunk, mit érzékelünk egy bizonyos eseményből. Nem biztos, hogy mindent úgy érzékelünk, ahogyan van, sőt, és ha egy pici személyes tapasztalatot befűzhetek ebbe a mondatba, akkor elmondanám azt, hogy amikor egy DHS-ünk van, amikor egy konfliktus aktív szakaszban vagyunk, amikor egy elakadt gyógyulásban vagyunk, amikor policiklikusan folytatódik le ugyanaz a történet újra és újra, újra és újra, erről Karesz a második természettörvény kapcsán szerintem még részletesebben fog kitérni, és erről beszélni fog, akkor azt látom, hogy bizonyos sablonokban, bizonyos bejáratott útvonalakban gondolkodom. Tehát igazából szeretjük azt hinni magunkról, hogy új és új gondolataink vannak, de velem nagyon gyakran előfordult olyan, hogy szinte rutinból, zsigerből, csipőről jönnek válaszok, reflexek, mert mindenben ugyanazt látom meg. Mondjuk egy önleértékelési konfliktusnál bármilyen kellemetlen esemény történik, azt rögtön le tudjuk úgy fordítani magunknak, hogy hát ez azért van, mert biztos nem voltam elég ügyes, elég jó, elég gyors, és így tovább. A psziché, tehát a belső világunk, az érzékelésünk, az emlékezetünk, a képzeletünk, a gondolkodásunk, amit mi értelemnek és akaratnak értünk, az is ide tartozik, illetve azok a folyamatok, amelyek a saját maga működésének a kapcsán jelennek meg bennem. Érdekes, és talán ez is egy picit fémjelzi egy másik szakterületnek a hiányosságát. Ugye a pszichéről azt a görög fordítás szerint emberi lélekről beszélünk, és ugye hát hallottunk olyanról is, hogy lélektan, és hát a lélektannak az a hátránya, hogy állítólag a pszichológia és a pszichiátria a pszichével foglalkozik, de helyett nagyon sok esetben csak az agy működésére helyezi a hangsúlyt, és pontosan itt van a kutya elásva, mert ott sem feltétlenül a valós okok feltárásával foglalkozunk, hanem elmászkálunk olyan területekre, amelyek az emlékezet vagy a képzelet határán van. És miért is tartom nagyon fontosnak, hogy rakjuk tisztába, rakjunk rendet ebben a témakörben, mert nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy alapvetően ugyanazon szavak alatt mást és mást értünk. A psziché tehát érzékelés, emlékezet, képzelet, gondolkodás, értelem, akarat jelenségeinek, és ezeknek a folyamatainak egy összefüggő része, egy személy tudatának működése és a jelenségek összességét értjük a psziché szó alatt. A psziché egyénenként változik, tehát hogy kinek milyen képességei, milyen életfelfogása, milyen öntudatlan folyamatai vannak, amikre igazából nem tud választ adni. És a döntéseink mögött is nagyon sok ilyen öntudatlan folyamat van. Szeretjük magunkról azt hinni, vagy azt állítani, hogy gondolkodó lények vagyunk, és egyik professzoromat idézem, hogy azért kognitív fösvénységben szenvedünk, ez azt jelenti, hogy nem mindig gondolunk át bizonyos dolgokat, és néha az indulataink, az érzelmeink, az ösztönös reakcióink, a félelmeink reagálnak helyettünk, és ez a kognitív fösvénység mit is jelent? Azt, hogy nem gondolkodunk azon, hogy mi a következő lépés. Tehát nincsen egy logikai alapokon nyugvó, tervezett, kivitelezett életünk. Talán ez, én azt is hiszem, hogy ez nem is lenne emberi élet, ez egy nagyon robotisztikus megközelítése lenne az embernek, ha mindent ilyen nagyon precízen kiszámolnánk, és mindenre ekkora energiát fektetnénk. Elveszne pontosan az egyéniség belőlünk, ami miatt ilyen sok színű érzelmi megnyilvánulást tudunk megtapasztalni. Valójában a nagy döntésekkor sem mindig gondolkodunk, nagyon gyakran egy-egy érzelmi vagy érzelmi hullám, indulat hullám elkap bennünket, és néha ezeknek a hatására meggondolatlanul, átgondolás nélkül, vagy megfontolás nélkül
jön az első ösztönös válasz. És itt látom a legfontosabb feladatot, Kereszt, és ezt én úgy hiszem, hogy ez egy közös feladat, hogy rávilágítani arra, hogy hogyan lehetnénk tudatosabbak, hogyan lehetnénk éberebbek a jelen pillanatra, hogy ne az ösztönös reakcióink, a félelmünkre adott reakciók befolyásolják a cselekedeteinket, hanem az, hogy ezt egy másik szűrőn átengedni. Azon a szűrőn, ami szorosan összefügg a szabad akarattal, és hát engedhessék meg, hogy erről is még két gondolatot mondjak, hiszen egész idei évben ez a fő témám, hogy hogyan tudunk különbséget tenni az ösztönös én és a tudatos én közötti üzemmódból. A szabad akarat az nagyon gyakran összetévesztett folyamat, és ez nem a belső, legfelsőbb rezgésnek a szándéka, hanem egy mentális válasz. És pontosan itt van a germánygyógytudományban is a lényeg, hogy amikor csak ösztönösen reagálok, mert azt gondolom, hogy én így tudok reagálni helyzetekre, hogy én ilyen vagyok, ugye ez az én tudatom, öntudatom, ami még mindig csak a psziché része. És ezeket a pszichés fogalmakat, ha be lehet így vezetni ide ebbe a kategóriába, ezt az ego vezérli. Az az ego, amiről remélem még lehetőségem lesz egy következő hozzászólásnál egy kicsit bővebben beszélni. Gyakran azt hisszük, hogy azok vagyunk mi. És szeretném, hogyha itt különbséget tudnánk tenni a szabad akaratnak a legfontosabb megnyilvánulási szintje, hogy éber vagyok-e arra, hogy most robotpilóta üzemmódban, ösztönlényként csak pszichés lényként reagálok egy-egy helyzetre, egy-egy, ha úgy tetszik, DHS-re, egy váratlan, drámai, hirtelen előforduló esemény, ami számomra konfliktust, el nem fogadást jelent, és ezáltal félek tőle, hogy ezzel a helyzettel hogyan bánok, hogy az ösztönlényként nyilvánulok meg, a félelmeim által vezérelve, vagy pedig már egy magasabb, tudatosabb szintről tekintek a problémára. És nagyon köszönöm, Karesz, a lehetőséget, hogy itt ki tudtam térni a hétköznapi értelemben vett folyamatoknál. Mi magyarok így fejezzük ki magunkat. Ugye nekünk van rengeteg szavunk és nagyon gazdag szókincsünk, és nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy bizonyos fogalmakat talán nem véletlenül elkezdünk használni más-más kontextusban is, főleg ennek az idejét most látom, hogy így összemosunk folyamatokat, összemosunk szavaknak a tartalmát, és nagyon köszönöm, hogy lehetőséget kaptam arra, hogy tisztázzam, hogy a nagybetűs lélek, meg az idézőjelbe tett lelki megrázkódtatás közötti óriási különbségekre is rá tudjak mutatni. Köszönöm a lehetőséget. Köszönöm szépen, Réka. Köszönöm ezt a nagyon pazar kifejtést, mert remélem, hogy akkor így világos lesz, hogy az, amit mi lelki megrázkódtatásnak nevezünk, az valójában egy biológiai, ösztönös, félelem alapú érzés. Mert tudni, az ötödik természettörvényből ugye ki fog derülni, hogy minden a túlélésről és a faj fenntartásáról szól. Tehát, amikor ezt valami veszélyezteti, akkor elkap engem egy félelem. És ez a félelem, ami egy biológiai félelem, mert ameddig én ösztönlényként élek, és csak a túlélés és a faj fenntartása érdekel, vagy lefordítva egyszerűbb nyelvre, legyen tele a hasam, és este legyen szex, tehát aki csak ezen a szinten éli az életét, annak kérem szépen, hát lesznek konfliktusai, innen lehet választani biológiai programot, és a szervi megnyilvánulásból tudjuk, hogy mi lesz, mi volt a lelki megrázkódtatás. Mert a lélek agyszerv tengelynek az a lényege, hogyha én ezt itt tudom, hogy mi a szervi elváltozás, akkor tudom, hogy az agyban hova csapódott be, és tudom, hogy mi volt a lelki megrázkódtatás. Kaptam egy levelet, amiben egy hölgy leírta, hogy
hogy milyen érzelmi megrázkódtatáson ment át, és kérdezte, hogy mi lesz ennek a következménye. És leírtam neki 5 következményt abból a néhány mondatból, amiben ő leírta, hogy hogyan élte meg ezt az egész történetet. Hogy bosszankodott, hogy stb. Stb. Tehát megvan, bármelyik részt tudom, a másik kettő abból egyenesen következik. Kérem szépen, itt egy hajszálpontos rendszerről van szó. És ne feledjük el, hogy minden egyes félelem, egy biológiai program. Tehát és az azt jelenti, hogy egyfajta tünet. Tehát akinek van 10 különböző tünete, az azt jelenti, hogy 10 megélése volt. Ha valaki taknyos, fáj a torka, és még köhög is hozzá, akkor volt egy bűzkonfliktusa, valami nagyon gyanús volt neki, egy falat konfliktusa, hogy valamit elkapok, nem kapok, és egy birtokféltése. És elég az a tévhit, hogy ő felül a 4-es, 6-os villamosra, a végébe tüsszentett valaki, és most így repked szépen a kis bacillus, és őt most megbetegíti. Mi betegíti őt meg? A félelem. A félelem. Ott van a gyanú, hogy elkaptam, az elkaptamban ott van a falat, a torokfájás, és az egészségem féltése, a birtokféltés pedig hozza a hörgő tüneteit. Ennyire egyszerű. Tehát azért választottuk ezt a nagyon fontos témát, hogy megértsük, hogy a tüneteink nem csokor mezei virág képében, vagyis a betegségeink nem csokor mezei virág képében jelennek meg, amiben mindenféle cucc benne van, és milyen gyönyörű. Nem. Minden egyes tünetnek, virágnak megvan a megfelelő konfliktusa. És jön a minden alkalommal megismételt mondat, minél intelligensebb valaki, annál tökéletesebben tudja magát szétszedni. Így van, kedveseim. Ez így van. Nos, az agy. Tehát ez az érzelmi megrázkódtatás, ez a 4. könyvemben ki lesz amúgy fejtve, ez mit hoz létre? Ez létrehoz az agyban egy lenyomatot. Hogy ezt miként és hogyan, hogy akciós potenciál, meg minden vagy semmi törvénye, és rezgések, és egyebek, a 4. könyvben ez már le van írva. És a lényeg az, hogy az agynak megfelelő helyébe fog becsapódni. Nem jobbra, nem balra, pont oda. Pont oda. És ezt fogjuk Hámeri Gócnak nevezni. Mindjárt meglátjuk, hogy a Hámeri Góc hogyan változik a biológiai program különböző fázisaiban. És nyilván jön a szervi szint, ami azt jelenti, hogy az adott sejtre hatni fog. És ezt is megértjük, hogy ez miért történik így. Tehát itt kérem szépen, valami csodálatos rend van, hierarchia, összefüggésrendszer és hatalmas logika. Tehát a teremtőnek a bölcsessége az emberi test felépítésében maximálisan megnyilvánul. Az emberi test képes önmagát meggyógyítani, ha mi ezt megengedjük. És ha valóban a nagybetűs léleknek adjuk át az irányítást. No de, nem ilyen egyszerű a dolog, mert ugye tudjuk, hogy mindenkinek az egyetlen valóság a saját megélése. Ezért nem fogja tudni elmondani nagymama, hogy a gyermeknek milyen megélései voltak. Leírja a gyermeknek a tüneteit, én abból tudom a megéléseit, de egyezzünk meg, drága nagymamák, hogy nem fogjuk tudni az unokánkat meggyógyítani. Ha még kiskorú gyerekről van szó, azt az édesanyja aktív közreműködése nélkül nem tudjuk segíteni a gyógyulásban. Nem tudom, figyelünk-e, mert pontosan fogalmaztam. Én még senkit meg nem gyógyítottam, se Réka. De mindenki meggyógyult, aki a javaslapot, vagy a tanfolyamon kiadott házi feladatot megcsinálta. Erről visszajelzéseket lehet olvasni a weblapon. Tehát egyezünk meg abban, hogy Hammer doktor leírta, hogy orvosoknak és betegeknek
akiknek szívük és józan eszük van, mert érzelmileg kell feloldani valamit, és egyezünk meg abban, hogy a betegség a beteg nélkül nem gyógyítható. Mert nincs gyógyíthatatlan betegség, csak gyógyíthatatlan beteg. Ez nagyon lényeges, hogy ezt megértsük. És ez a mondat nem azért szerepel a weblapnak a főoldalán, mert én mosom kezeim, mint Pilátus a krédóban, hanem ez azért van fölírva, hogy tudatosodjon bennünk, hogy mi betegítettük meg magunkat tudatlanul, de mi fogjuk meggyógyítani önmagunkat, mégpedig tudatosan. Akkor nézzük azt, hogy milyen akadályok lépnek fel a gyógyulásunk során. Nem tudom, Réka, van kedved ezt kifejteni? Természetesen, és köszönöm szépen a lehetőséget. No, hát az akadályok a gyógyulás terén rengeteg van, és talán nem is tudunk mindenre kitérni egy alkalom során. Ugye itt vannak rögtön elsősorban az önsorsrontó gondolataink. Az önsorsrontó gondolataink, hogyha el akarjuk helyezni valahol a psziché, lélek, test szintjén, ez az egónak a műve. Ugye említettem az előbb, hogy szeretnék az egóról is két gondolatot kifejteni, hogy mi is ez az egó. Az egó ennek a nagybetűs léleknek az árnyéka vagy torzított képe az anyagban. Egy személyiség, tehát így is hívjuk, hogy egós személyiség, ami elkülönült a valóságtól, egy torz, illuzórikus világot lát, itt az érzékelés, az egós személyiség érzékelése, és itt kapcsolódik a pszichével össze a történet, teljesen különbözik attól, amit a valóságban van. Ugye az első természettörvényben mondtak ezt, hogy mindenkinek a saját megélése számára az egyetlen valóság, hiszen ezeknek lehet, hogy ismerem a sztorit, hogy mi történt, hogy baleset volt, hogy nem adtak elsőbséget, hogy kirúgták a munkahelyről, de az, ami benne ennek az információnak a hatására változott, na erről a belső világról, erről a pszichés válaszról, vagy reakcióról nem tudok sokat, hiszen ilyen esetekben, ha az embert valami váratlan drámai dolog éri, akkor hajlamos csak a sztorit, csak a történetet elmesélni. Nem szoktuk azt mondani, hogy köpni-nélni nem tudtam, úgy megijedtem, vagy olyan szarul éreztem magam akkor, amikor kijelentették, hogy én vagyok a leggyengébb láncem ebben a gépezetben, vagy nem én vagyok a legélesebb kés a fiókban. Nem azt mondom, hogy megalázva éreztem magam akkor, amikor elkaptam a férjem az inflagranti kellős közepén egy másik hölgyel. Nem meséljük ezt el, hanem elkezdjük színi a másik felet, elkezdjük szépíteni a szépíthetőt, és a magunk viselkedésével is nagyon szubjektívek vagyunk, és nagyon gyakran ez a túlzott szubjektivitás, ez egy túlzott negatív önképbe is tud becsapódni, átfordulni. Ez a én vagyok a világ legszerencsétlenebb embere. Azért ezek a gondolatok azért helyek közel mindenkinek valahol legalább egyszer megfordultak a buksiában. Szóval az önsorsontó gondolatok azok a jóslatok akár, mert vannak ilyen önbeteljesítő jóslataink is, hogy hát ez nem jobb inkább bizonytalan lenni, meg jobb inkább félni, mint sem, hogy egyszer megijedjek, mert júj, mi lesz. És vannak ilyen önbeteljesítő jóslataink, hogy úgyse fog az nekem sikerülni, mert kutyából nem lesz szalonna. És rengeteg közhelyet tudnék felsorolni, ettől most megkímélem a hallgatókat, de az önsorsontó gondolataink azok, amelyek szabályá alakulnak ki a fejünkben, és nagyon gyakran megakadályoznak abban, hogy érdemi változást tudjunk eszközölni. És hogyha egészségről beszélünk, és betegségről, akkor fontos tudni azt, hogy nem vagyunk túl kicsik, nem vagyunk túl buták, nem vagyunk túl képzetlenek, nem vagyunk túl öregek, vagy túl fiatalok, ahhoz, hogy meggyógyuljunk a biológiánk, öngyógyító folyamatait meg kellene engedni, hogy ezek szegények végig tudjanak futni. Az egyetlen egy akadály a gyógyulásomnak sokszor a saját gondolkodásom. Gyakran hallok olyat, hogy hát ebben az én koromban is meg lehet még gyógyulni. Természetesen. Én
azt gondolom, hogy a nehézséget nem a kor, nem az életvitel, nem a munkahely vagy az iskolázottság jelenti, hanem az, hogy milyen mélyen vagyok ebben az önsorsontás folyamatában, illetve mennyire ragaszkodom az eddigi viselkedésemhez. Történetesen képzeljünk el egy hölgyet, ne legyen se idős, se fiatal, legyen 40 éves. Folyamatosan bosszankodik, emészti magát, semmivel nincs kibékülve úgy, ahogy van. Lehet, hogy az élete nagyjából jó, vagy látszólag rendben van a pályája, mert vannak gyerekei, mert van egy férje, mert van egy családi házuk, mert még van egy fehér kutya az udvaron, vagy egy fekete puli, vagy bármi, de semmi nem úgy van, ahogy ő ezt szeretné. És állandóan bosszankodik, és folyamatos surlódások, bosszankodások tönkelegét éli meg. Hogyan tud ezen a bosszankodáson változtatni? Nem fogjuk tudni megváltoztatni a főnökét, a férjét, a gyerekeit, a gyerekei tanítónéniét, az anyóst, a szomszédot, a postást, a bejárónőt, a nem tudom kit. Nem tudok változást eszközölni, csak is önmagammal szemben. Csak önmagammal szemben tudok változni, a külvilággal nem. És ha nem változtatok a viselkedésemen, egy alapvető probléma, és amikor nekem lett a diagnózis a saját testemre illetően kimondva, akkor óriási csalódás volt szembesülni egy komoly betegség sorozattal, mert addig azt gondoltam, hogy én jól élek, én azért viszonylag jól viselkedem a testemben, és vannak nálam sokkal szélsőségesebben viselkedők is. És nem értettem, hogy mit csinálok rosszul, mit hibázok el, vagy mit vétettem, hogy ennyi, és ilyen komoly betegségek, ilyen sok számban, és ilyen komoly betegségek jelentek meg. És ez volt az első nagy csalódásom. Melyek voltak ezek? Elmondanád, hogy melyek voltak ezek? Az a számtalan, ami végül is oda vezetett, hogy röviden, tényleg csak három mondatban lépve. Meggyaganat, pajzsmirigy, drág, petefészek, lelki szklerózis, multiplex. Ez így egyszerre egy időben volt, mert hát ugye annyira jól éltem, vagy annyira okosan próbáltam élni, hogy nem figyeltem azokra a helyzetekre oda, amelyek nagyon-nagyon komoly értelmes biológiai különprogramokat indítottak el bennem. És úgy akartam gyógyulni, hogy valahogy passzívan, hogy valaki csináljon velem valamit, és akkor majd ez így megoldódik valaki mástól. Hát itt kellett a legnagyobb csalódást megtapasztalnom, mert ez soha nem mástól múlik el, csak akkor, hogyha önmagamon változtatok. És mivel szubjektívek vagyunk, túl elnézőek vagyunk magunkhoz, és bele süppedünk ezekbe a hétköznapi rutinokba, a saját szokásaink rabjai vagyunk, azonosulunk bizonyos problémákkal, amelyekhez talán semmi közünk nincs, és azonosulunk a szerepekkel, amiket betöltünk, legyen ez társadalmi, makro vagy mikroszinten, de vannak helyzetek, amikben azonosulunk vele. Azt gondoljuk, hogy én azt gondoltam, hogy én vagyok a tökéletes főnök, a legjobb ez, a legjobb nem tudom ki, és ennek az illúziónak, a folyamatos túlteljesítésnek és a folyamatos megfelelésnek a rabjává váltam, és azonosultam bizonyos szerepekkel. Ezek hozzák... Parancsolsz? Ezek hozták a megszokásokat. Ezekhez kötődtek a sablonok, hogy ezt kell tenni, így kell csinálni. Egy ilyen sablon, hogyha beteg vagy, szaladj a doktorbácsihoz, és akkor az majd meggyógyít, az ad neked sárga pirulát, meg zöldet, meg kéket, vagy fordítva, és akkor ez így elmúlik. Ez az egyik legnehezebben átbillenthető sablon. Mert én nem szerettem magamért felelősséget vállalni, és nagyon könnyű így mutogatni genetikára, környezeti ártalomra, kettő összefüggésére, társadalmi problémákra, de akkor, amikor egy konkrét betegséggel, bajjal szembenézünk,
akkor igenis tudnunk kell azt, hogy mik azok a viselkedési mintáim, sablonaim, amelyeket folyamatosan fenntartok. Ha nem változtatok, maradok a bosszankodás témakörben, ha nem változtatok azon, hogy én állandóan mérgelődök, zsörtölődök, kezdem a hárpia üzemmódot elindítani, mert semmi nem jó, és lehet, hogy tényleg igazam van, mert tényleg olyan körülmények között vagyok, amiben minden csak látszólag van befejezve vagy elrendezve, de ezen nem változtatok kommunikációval, odafigyeléssel, átbeszéléssel, viselkedésem felülvizsgálásával, mert minden nap ugyanúgy zsörtölődöm, és ugyanúgy bosszankodok dolgokon, akkor egyszerűen nem engedem meg a biológiámnak, hogy meggyógyuljék. És amikor egy betegséggel szembenézünk, akkor mindig kívülről várjuk a megoldást. És hogyha már külső segítségekről beszélünk, akkor a kívülről jövő megoldásként tudnám említeni az ételt. Mert nagyon gyakran belefogunk esztelen diétákba, nem tudom én, 2 vagy 3 számjegyű lenne azoknak a diétáknak a száma, amit elkezdtem eddig inkarnációs ciklusomban. Remélem, hogy ebben a dologban is tudok pár új gondolatot átadni. Az esztelen diétáknak a lényege az néha a vezeklés. Mert ha nem jól éltem az életem, ha nem jól döntöttem, és néha eljutunk olyan költői fordulatokig, hogy Hufnagel Pista vagy Mézga Géza közötti ellentéteket játsszuk le a fejünkben, ha akkor oda, ott mondok igent és itt nemet, akkor már teljesen más életem lenne. És mindig bizonyos diétáknál, vagy a túlzásba vitt diétáknál megjelenik valamiféle másodlagos szégyenérzet, hogy én ide jutottam. Ez van a diagnózis kapcsán is, hogy szégyeljük a betegségünket, szégyeljük az állapotunkat felvállalni, és ilyenkor fogunk bele különböző diétákba. Az esztelen diétáknak a lényege, hogy ezek is teremtenek egy újabb egós személyiséget, egy újabb azonosultságot, mert mi vagyunk azok, akik nem eszünk F betűs ételt, amiben van F betű, az nekünk nem jó, vagy nem eszünk ezt, vagy nem eszünk azt, ez egy teljesen szegmentálja, elhatárolja a táplálkozási szokásunk a család többi tagjától, és ez is egyfajta azonosultságot jelent. Mi nem vagyunk húsevők, mi nem eszünk állatot, mi nem eszünk ilyen növényt, mi nem eszünk föld felett növőt, föld alatt növőt. Egy teljes skálája van ennek az őrületnek, és nem egy iparág épült erre a történetre, de felhívnám a figyelmet, hogy a biológiai testünk nem arra lett kitalálva, hogy sanyargassuk, tehát a bűntudatunkat, azokat azt nem feltétlenül az étkezésben kellene levezekelnünk mindenféle diétával. Az elégedettségünkkel kellene foglalkoznunk, ha mondjuk egy önleértékelésről beszélünk, túl kövér vagyok, akkor nem a diétának a minőségét kellene megnézni, hanem azt, hogy miért írom én le folyton magam, és miért veszek egyre nagyobb és nagyobb méretű ruhákat magamra, miért van az, hogy soha nem vagyok megelégedve magammal. Ugye itt ennek aztán elmegy az extrém irányba, hogy mindig kövérnek, mindig idiótának, mindig szerencsétlennek látom magam. És még mindig csak a külső tényezőkkel foglalkozunk, de az, ami bennem intézte, vagy idézte elő ezt az értelmes biológiai különprogramot, azzal még mindig nem foglalkoztunk. Tehát itt ezek azok a tévutak, és nem soroltunk fel mindet, hogy ne ijedjenek meg tőle a kedves hallgatók, de rengeteg ilyen csapdánk és akadályunk van. Idehozhatnám például a múlt lenemzárását, tehát hogy folyamatosan visszapörgetem, hogy is volt, és hogy szenvedtem, és milyen rossz volt nekem, és nem akarok megbocsátani, nem akarom elfogadni, nem tudok napirendre térni. Miért? Mert ragaszkodom ahhoz a kapcsolathoz, ami még a haragosommal fenntart, mert a harag egy kapcsolat még a haragom tárgyával, vagy egy fájdalom, mondjuk egy gyász folyamatnak a lenemzárása. Mert azt gondoljuk, hogy akkor vagyunk jók és őszinték, hogyha folyamatosan fájdalmat gerjesztünk magunkba. Igen, a gyásznak le kell futnia, ki kell futnia, nem lehet egyik napról a másikra
túllépni valakinek az elvesztésén. De meg kell tudni engedni az időnek, hogy ezeket a sebeket egy picit átértékelje, egy picit gyógyítsa, egy picit másképp lássunk dolgokra, és ne a fájdalmat és az utolsó percek kínlódását hívjuk be az emlékezetünkbe, hanem azokra a boldog percekre, amikor még tudtunk egymásnak körülni. Tehát azért sokféle akadály van, ez például az egyik ilyen. Miért kellene leginkább a konfliktusokkal foglalkozni? Azért, mert amikor egy konfliktussal szembenézek, az egy bizonyos viselkedési mintát, viselkedési szokást hív elő belőlem. A viselkedésem két dologból tevődik össze. Van egy érzelmi komponense és egy mentális komponense. Ha kényelmetlenül érzem magam, akkor erre van egy értelmes válaszom, vagy legalábbis logikusnak tűnő válaszom. Ez fog engem motiválni abban, hogy bizonyos döntéseket hozzak, és a döntéseink minősége pedig, miensége pedig a viselkedésünket hozza. A viselkedéssel komolyan és konkrétan változtatni kell. De a viselkedésnek a felülvizsgálata nagyon-nagyon fontos. Mert ha mindig azt várom, hogy a családom majd így vagy úgy fogja ezt megoldani, és majd ők fognak olyan körülményeket teremteni, amiben majd nekem lehetőségem lesz meggyógyulni, és ezt nagyon gyakran látok ilyen elképzeléseket, hogy változzatok ti ahhoz, hogy én jól lehessek. Ez nem szokott szívből és őszintén megtörténni, és nagyon gyakran látok visszaeséseket. Vagyis mi van akkor, hogyha egy családtag nem akar szót fogadni, nem akarja teljesíteni? Ezért mindenki családjában van egy ilyen különc bohókás családtag, aki csak azért se úgy csinálja, mint ahogy azt szeretnék tőle elvárni. Akkor soha nem fogok meggyógyulni? Vagy az én gyógyulásom attól függ, hogy a főnököm milyen személyiségváltozásokon fog keresztül menni, és mi van, ha új munkahelyen van, akkor kezdem a terápiát a főnökömmel újra? Nem. Egyértelmű, hogy a saját viselkedésünket kell újra és újra éveren felülvizsgálni. Ami még csapda a viselkedés kapcsán, a mások folyamatos megfigyelése. És ebben nagyon jók szoktunk lenni. Hosszasan tudjuk sorolni, hogy ki hol mit nem csinált úgy, hogy ez nekünk kényelmes lehessen. És rengeteg egyéb csapdát is látok, és sőt, sokba belefutottam saját magam is. Az egyik ilyen csapda a felelősség teljes áthárítása. Tehát az én testem, az én érzelmi megrázkódtatásom, az én pszichés válaszom adta meg, hogy milyen EBK-t fogok melyik szervemre indítani. Ugye az én agyam találta ki, hogy ez hallatlan, ez szemtelenség, ettől szarul kell éreznem magam, vagy versenyeznem kell, vagy megfelelnem, vagy ellenállnom, ellenszegülnöm. Tehát a válasz az mindig saját. És ennek ellenére, ahelyett, hogy a nálam pattogó labdával foglalkoznék, így átdobom a valaki másnak, vagy egy külső segítségnek, egy külső hatóságnak, hogy doki, gyógyíts meg, vagy átdobom egy olyan személynek, aki rosszabb esetben már nincs is ezen a bolygón, és itt a családi történetek boncolgatására utalok pontosan, mert az én jelenlegi biológiai testemben megélt konfliktusomért valaki mást hibáztatok. Lehet kapcsolódása, hogy nekem ez a mintám van, de itt kezdődik a tudatosságom, hogy éberen figyelem el, hogy ösztönlényként használom a sablont, és minden csak ezen az egy szűrőn engedek át, vagy tudatos lényként változtatok a viselkedésemen. Vannak ennek extrém mintái, és hallok olyan okfejtésről, hogy valakinek a betegségét az okozta, hogy valamelyik dédnagymamája félrelépett, vagy valamelyik ükapja alkoholista volt, és ezt ilyen periódusokban, cikliticitásokban gondolkodnak, és pont itt a lényeg, hogy minél több felét megosztom a felelősséget, ráadásul olyanokkal, akik nem tudnak aktívan közreműködni a gyógyulásommal, mert az ők nagyapám már rég nem él, és nem tudja ezt helyrehozni, ezáltal így hátra is tudok dőlni, hogy hát ez a karmám, ez a sorsom, ez a lap jutott nekem, ez dobta a gép, és nagyon gyakran meg is magyarázzuk mindenféle spirituális
vagy spirituálisnak tűnő történéssel, hogy nekem az a sorsom, hogy én most ebben az életben rövid életű legyek, és így legalább a családom felszabadul, mitől? Tehát értelemszerű az, vagy legalábbis számomra most, a mostani számomra az a logikus, hogyha bennem van valami, az én megélésem okozta, akkor azt csak én rakom helyre, és nem mutogathatok arra, hogy az ők nagyanyám az kivel, hogyan, miként lépett félre, válik egészségére. Nem is etikus ilyen történetekbe belemenni, mert azt gondolom, hogy mindenki csak a saját életért felelős, de azért 100%-ig. Nagyon sok olyan terápiás alkalmazás van, aminek közük sincs a konfliktusok feltárásához, vagy a viselkedési minták okozta problémák megvilágításához, közük sincs. És nagyon szeretnék itt egy nagy-nagy lélegzetvétellel kimondani valamit. Akkor, amikor egy beteg emberrel, akinek testi tünetei vannak, mi így hívjuk, ha ez, én nem vagyok orvos, nekünk az értelmes biológiai külön program, egy új szakifejezés. Mi, amikor valami tünetünk van, azt mondjuk átlag halandók, akik nem orvosok, hogy beteg vagyok. Tünetem van. Ha valakinek bármilyen testi tünete van, akkor hagyjuk meg a lehetőségét annak, hogy kifejezetten és célirányosan azzal a konfliktussal foglalkozzon, amelynek a tüneteivel éppen szembenézünk. És tudjunk különbséget tenni, hogy ez konfliktus aktív szakasz tünete, mert akkor ott kifezelre kell pedálozni, vagy egy gyógyulási szakasz tünete, amiben csak el kellene fogadni, hogy meggyógyulok. Hogy ez a bizonyíték a gyógyulásomra. És itt látom a legnagyobb hibát, amit ilyenkor el szoktak követni, hogy van egy ember, aki rendelkezik egy gyógyulási tünettel, valamilyen mondva csinált terápiával, módszerrel elkezdjük bolygatni, és ahelyett, hogy megtartanánk ebben a nyugalmi állapotban, hogy épp gyógyulsz, nem, még ráborítjuk a gyerekkorát, az ügynagyanyját, a részeges szépapját, és az egész történet úgy néz ki, mint abban a sajnálatos viccben, hogy van púpod, nincs mesze. Tehát az a legfontosabb, hogy tisztában legyünk, mi van a testünkben, milyen folyamatok zajlanak, megértsük, és meg is tudjunk nyugodni. Mert ha nem értem, vagy nem tudom ezt elfogadni, vagy még mindig kételjeim vannak, hogy de vajon nekem is sikerül, de vajon én is, és ilyenkor mindig megkérdezem, hogy mit tettél még eddig azért, hogy a gyógyulás az zavartalanul tudjon zajlani. Változtattál-e a viselkedésedet? Ha igen, mit? Ha igen, az a valami, amiről beszélünk, ez elégséges változást hozott? Vagy csak megbeszéltünk valamit otthon, mindenki mindenkivel összeveszett, és most kép van, hang nincs, állapotban ülünk otthon, vagy megbeszéltük, de jönnek a sajnálkozó tekintetek, hogy jaj, szegény, még mindig fáj a lábad. Pedig épp gyógyul! És pont nem erre van szüksége annak az embernek, hogy még itt szegényezzék, még pátyolgassák, még rádobjanak pár lapáttal. Akadály a gyógyulásban, ami nagyon fontos, és erre a fóliára nem került kiírásra, az, hogy nincs érzelmi támasza. Tehát a családtagok nem hajlandóak ezzel foglalkozni. Nem értik, nem ismerik, és nem tudják a germán gyógytudomány. Hiszen ha tudom és megértem, hogy a párom épp gyógyul, akkor pozitív érzelmi támaszként ott tudok lenni, és meg tudom simogatni, és mondom neki, hogy figyelj, együtt érzek veled, elhiszem, és biztos nagyon fáj, de ez a bizonyíték arra, hogy éppen helyre rakod a csontodat, mennyivel másképp hangzik ez a mondat, mint az, hogy menj el orvoshoz, mit nyavajogsz itt, már 2 hónapja az a bajod, hogy fáj a lábad, szedjél valamit, ez majd elmúlik. Értjük ennek a kettőnek az ellentétét? Nagyon sok embernek pont ez hiányzik. Mert jönnek ezek a sajnálkozó fejek, az ugye majd én megmondom, meg úgyse hiszel nekem, mikor fogsz már rám hallgatni. Ezek azok a kifejezések, amelyek akadályok lehetnek egy gyógyulásban. Fontos lenne, hogy az egész család részt vegyen egy ilyen programban, és nem elég elküldeni az asszonyt, vagy elvinni a helyszínre,
és este 8-kor integetni az órára, 8 óra 2 percben hol voltál, hanem ott kell ülni a társunk mellett. Az egész családnak ott kellene lenni egy ilyen képzésen, nagyon nehéz egyedüli, teljesen egyedül meggyógyulni. Rengeteg akadály van, és én ezt az utat jártam be. Mert nem volt mellettem olyan ember, aki elvégezte volna helyettem a feladatokat. De ezért is hálás vagyok, mert nem volt olyan ember, aki visszahúzott a gyógyulásból. Fontos, hogy értsük, tudjuk, és alkalmazzuk azt a tudást. És tudom, hogy nem a legjobb dolog, vagy a legszebb dolog az, hogy én most előveszem az útmutató, az egészséghez című könyvet, hogyha nálad kint van kereszt az asztalon, akkor emeld fel, légy szíves. Mert ez egy életmód. Ez nem csak egy száraz tudomány, amiről beszélünk, hanem ez egy út. Egy olyan út, amit mindannyian bejárunk, akár tudjuk, hogy milyen buktatói vannak, akár nem. A testünk már több százszor öngyógyító folyamatait végigjátszotta a testünkben, akár tudtunk róla, akár nem. Szeretném, ha a germán gyógytudományt nem csak egy száraz ismeretanyag gyűjteményeként kezelnénk, hanem egy olyan életmódként tekintenénk erre, amely utat nyit az egészséghez. Remélem, hogy segítettem ebben az útban az első pár lépésekre rávilágítani. Ne felejtsük el, ezt nem elég meghallgatni, ezt nem elég megérteni, ez szerint is kellene élni. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm, Réka, a kiegészítésedet, mert nagyon-nagyon sok mindenre mutattál rá, és igen, akit érdekel a gyógyulása, az szánja rá az időt, főként, hogyha mindezt az információt térítésmentesen megkapja, csupán a figyelmét, az idejét kell ráfordítania ahhoz, hogy rájöjjön, hogy hogyan betegszik meg, és arra is, hogy hogyan kéne meggyógyulni. Az előzőkben említetted a konfliktus aktív meg megoldást követő fázist, igen, ez a második természetű törvénynek a lényege, hogy két fázisban zajlik minden értelmes biológiai különprogram, és akkor itt meg fogjuk érteni, hogy amit mi betegségnek nevezünk ebben a teljes programban, az éppen a gyógyulásunkat fémjelzi. Ugye milyen érdekes? Szóval lélek-agyszer szintről fogunk beszélni a továbbiakban is, de tudjuk, hogy van egy konfliktus aktív fázis, amíg benne ülök, benne csücsülök a konfliktusba, majd megtörténik a megoldás, remélhetőleg érzelmileg, mert ha nem történik meg érzelmileg, ugye akkor a sinek majd gondoskodnak a krónikus lefolyásról, és utána van egy megoldást követő fázis. A lelki megrázkódtatás az agy közvetítésével zajlik, és az agyban látjuk a lenyomatot. Itt látjuk a konfliktus aktív fázisnak a lenyomatát, igen, a konfliktus aktív fázisnak a lenyomatát láthatjuk itten, és ennek az a lényege, hogy a körkörös gyűrűket fogunk, energiagyűrűket fogunk látni, ha a koponya alappal párhuzamosan készült metszetet nézzük. Megoldás követő fázisban viszont, amit látjuk, jól körülhatárolt ödémás területek jönnek létre, a kék nyilak erre mutatnak. A legfontosabb dolog, az, hogy a tisztában legyünk ennek a két fázisnak a tüneteivel, és pontosan ezért most ezt egy kicsit részleteiben fogom kifejteni. Nos, egy pillanat, így. A következő fólián látjuk a konfliktus aktív fázisnak a lélek-agyszerv szintű történései. Hogy érzi magát lelkileg az, aki konfliktusban van? Hát ugye nyilvánvaló, hogy nem boldog, hanem
folyamatos félelemben van, kérem szépen. És ettől a félelemtől a gondolatai folyamatosan újra meg újra azon kattognak, hogy hogyan tudná feloldani azt a helyzetet, amiben belekerült, vagy ami körülötte történt. Keresi a magyarázatokat, és keresi a megoldásokat. Értjük? Ezért zakatol az agyam, és ezért nem tudok aludni, és ezért lesz zakatott az alvásom. Tehát akinek baja van az alvással, az legyen szíves lezárni végre a konfliktusait. Tegye fel a kérdést, hogy miért nem boldog, és mindjárt kiderül, hogy milyen konfliktusoktól szenved. Agyi szinten, mint mondtam, ugye a körkörös energiagyűrűk fognak a koponya CT-n megjelenni, amit Hameri gócnak is neveznek, és ezek nem véletlenszerűen alakulnak ki. Minden félelem, nem csak minden félelem, az egész világegyetem rezgés, energia, az energia hullámok formájában, a rezgések formájában terjed tovább. De az az energia, ami becsapódik a biológiai testünkben, egy-egy receptoron keresztül, tehát átalakító, ami a külső energiát átalakítja a belső bioárammá, és ez az áram jut fel az agyba. És ha ez túl erős ez az áram, akkor nem az áram erőssége, hanem az áram frekvenciája fog emelkedni, és ez fogja a körkörös gyűrűket létrehozni konfliktus aktív fázisban. Tehát miről van itt szó? Érzelem és gondolat összekapcsolásáról. Az embernél biológiai konfliktusról beszélünk, nyilvánvaló, van egy félelmem biológiai szinten, a nagy okos agyammal már csinálok az asszociatív gondolkodásommal valamit, amit már azelőtt is megtapasztaltam, és ezért lesz az, hogy valaki mindentől, ami történik, szarul érzi magát, ezt magyarul így mondjuk. Bármi történik, és nem másik ember mindent önleértékelésként fog fel. Harmadik mindenen bosszankodik. A negyedik megint azon gondolkodik, hogy ez igazságos, vagy nem igazságos. Szóval álljunk le ezekkel a csipőből jövő ösztönös viselkedésekkel, mert addig, mint mondtam, nem a történet számít, hanem az én megélésem. És azért ezek a hámeri gócok igencsak meg fogják sínyleni mindazt, ami történik. Szervi szinten. Mi történik szervi szinten? Hát a konfliktus aktív fázisban többnyire nincsenek tüneteink. Hideg a kezem, hideg a lábam, ezt igen, ezt fogom érezni. Emelkedik a vérnyomásom, a pulzusszámom, a légzésszám, ezt mind fogom tapasztalni, és magas a vérnyomásom, és nem tudom, hogy miért. Hát miért? Mert sinen maradtam, mint József Attila. Nem az a kérdés, hogy mekkora a vérnyomásom, hanem mikor jutok el a belső lelki béke állapotához. Ehhez viszont meg kell tanulja kibékülni önmagommal és a világgal. Az esetek 5-10%-ában vannak a tünetek már a konfliktus aktív fázisban, ide ugye az ősszárnyálkahártya séma szerint működő programok kerülnek, amiről részletek megtalálhatóak ugye itt ebben a könyvben. Van a fájdalomról egy webkonferencia, ezt ingyen meg lehet nézni, illetve meg lehet érteni, ha egyszer hajlandók vagyunk egy 3 napos képzésen részt venni, súgok, a hétvégén ilyen tanfolyam lesz, mégpedig teremben. Nos, mi történik a megoldást követő fázisban? Látjuk, hogy ennek 3 része van. Itt a megoldást követő fázis. Van az exudatív, ez pirossal, az epileptoid krízis kékkel, és a hegesedési fázis megint pirossal van jelölve. Lelki szinten a megnyugvás. Rendben van, megtaláltam a kicsi fekete táskám, amit 3 napig kerestem. És abban volt minden iratom, bankkártyám, készpénzem, stb. Megnyugvás, mert a konfliktus megoldódott. Megnyugvás, mert az idegesítő szomszéd végre elköltözött. Vagy a túlvilágra, vagy egy másik helyre. Megnyugvás, mert végre kibékültem a párommal, megbeszéltük a dolgokat, és a félreértések tisztázottak. Tehát mindenképpen megnyugvás van, egy lelki megnyugvás van,
lelki szinten. És a agyi szinten kérem szépen jön a fejfájás, mert amint látjuk itten körbe, itt berajzolva, most megerősítem a nyilat pirossal, ugye itt a jobb oldali agyféltekében középen látunk egy ödémás hámeri gócot, illetve láthatunk egy másikat, bal oldalt lent. Ha megnézzük a bal oldalt lenti hát árnyékos kört, a mellette levő pedig világos. Na hát akkor világos, hogy a kettő nem egyforma. Mármint a konfliktus szempontjából. Mind a kettő ugyanannak a szervnek lesz a reléje, az egyik a jobb oldali petefészek, a másik a bal oldali petefészek, de megoldottam a veszteség konfliktust, és ödéma jött létre a relében. Na most hát az ödéma az azt jelenti, hogy fájni fog a fejem. Lehet rajta segíteni, úgy a nem állandó jelleggel, és nem naponta ötször, hanem egy nagyon erős fejfájás megoldására egy kiskanál szóda bikarbóna, rá 2-3 deci tiszta víz, nagyon sokat segít, mert beindítja a diurézist, vagyis elkezdünk pisilni, és csökkenti az ödémát az agyban. Na, ez csak így zárójelben egy olyan dolog, amiért nem kell a patikába menni. Szervi szinten mi történik? Hát szervi szinten végre ugye megjelenik a fájdalom. Tehát fájdalom egyenlő gyógyulás. És még itt vagyunk az exudatív fázisban. Fájdalom egyenlő gyógyulás. Kevény tünetek jelentkeznek majd az epileptoid krízisben, ami kék szakaszsal van jelölve. Ez lesz a legdurvább tünet, illetve a legveszélyesebb része az egész értelmes biológiai külőprogramnak. Mitől függ az, hogy mennyire fogok én itt szenvedni, még mindig a gyógyulásnál tartunk? Attól, hogy mennyit ültem a konfliktus aktív fázisban. Ez teljesen egyértelmű és világos, tehát szeretnék csak emlékeztetni mindenkit, a legfontosabb megoldás nem újjék el nap a te haragoddal. És az, ami itten piros színnel jelölve a gyulladásra utalt, vagyis hogy rubor, tumor, kálor, dolor, funkció, réza, ezt mindenki kórusban tudja, de aki először van itt, az is megérti, hogy a rubor az piros, a tumor az duzzanatot jelent, a kálor az meleget jelent, a dolor az fájdalmat jelent, és a funkció réza pedig a működés visszafogottságát jelenti. Tehát a gyulladás tüneteiről beszélek, amit szerintem már mindenki megtapasztalt. Tehát ez azt jelenti, hogy a konfliktus aktív fázis alatt hideg végtagom, itt meleg lesz. Na de jön az epileptoid krízis, és megint hideg lesz a végtag, megint emelkedik a vérnyomás, sőt jobban, mint volt a konfliktus aktív fázisban, és nagyon komoly dolgok történhetnek, hogy megáll a szívem, vagy tüdőemboliám lesz, vagy mélyvénás trombózisom lesz, vagy éppenséggel egy epilepsziás krízisem zajlik le. Hámer doktor ezért nevezte ezt epileptoidnak, epilepsziaszerű krízisnek, mert az epilepszia egy nagyon tipikus gyógyulási tünet. A gyógyulás kellős közepén történik, amikor is megoldunk egy motorikus konfliktust és egy elválasztási konfliktust. Amikor valahonnan nagyon szeretnék mielőbb eltűnni, elfutni, elmenekülni, és elszakadni attól az embertől, akivel kapcsolatban ezt a kellemetlen dolgot megéltem. Amikor megoldottam, elmenekültem, utána jön egy epilepsziás görcsroham, és a többet nem találkozok ezzel az emberrel, és természetesen le is zártam a konfliktusomat érzelmileg, akkor több epilepsziás krízisem nem lesz. Tehát itt megint az érzelmi lezárás, ez egy nagyon fontos dolog. A megoldást követő fázis, MK fázisnak a harmadik része, ugye az a hegesedés, amikor ismét béke és nyugalom van lelkileg, jó az étvágyam, megszűnik a fejfájás, mert az epileptoid krízisben
kipisültem a felesleges folyadékot a koponyámból és a szervi szinten egyaránt, ismét melegek lesznek a végtagok, de ami nagyon kellemetlen, hát iszonyúan fáradtnak érzem magam. És van, aki ettől fogja elindítani a programnak az újraindítását, és akkor körbejárunk, és akkor ennek az egésznek soha nem lesz vége. Miért? Mert nem vagyok tisztában vele, hogy éppen még néhány nap vagy néhány hét szükséges ahhoz, hogy a program teljesen kifusson, és eljussak a teljes gyógyuláshoz. Hammer doktor ezen a táblázaton, még ezt majd részletezem, pontosan ezeket a folyamatokat írja le, ami egyszeri kifutásról szól, ezt a grafikont Hammeri iránytűnek is nevezzük, és akkor a kérdés csak az, hogy mi történik a konfliktus aktív, és mi történik a megoldást követő fázis alatt, ugye? Érdekes lenne a kérdés, persze. Megnézzük, és kiderül, hogy a konfliktus aktív fázis alatt vagy sejteket építek, vagy sejteket bontok, vagy működést változtatok. Mivel, hogy minden ember, meg minden állat, meg minden növény sejtekből van felépítve, amelyek működnek. Amikor nem működnek, az már a holttest. De ameddig működnek, akkor mit tudok tenni a túlélés érdekében? Vagy építek, tehát szaporítom a cél érdekében a sejteket, vagy sorvasztom, vagy működést változtatok. Nincs negyedik. És mindez nem véletlenszerűen történik, nem kérem szépen, rend van a biológiai testemben, és ez a rend már a megtermékenyüléstől elkezdődik. Ugye a megtermékenyítés az a pillanat, amikor az hím-ivarsejt találkozik, az a petevezeték külső harmadában találkozik a női petesejttel, és megtörténik a kromoszóma állománynak a kiegészülése, és elindul a sejtosztódás. És megy a sejtosztódás, eljutunk a szedercsíra állapotig. Ez végre, amire egy szederhez hasonló sejtömeg kialakul, ez már bekerül a méhüregbe, kívülről a petevezetékből, ugye az ugye lejut a méhüregbe, és megtörténik a beágyazódás, vagyis a kapcsolat felvétele az anyai szervezettel. És ezelőtt az a rengeteg sejt átalakul három csíralemezzé, látjuk kívül pirossal a külső csíralemez vagy ektoderma, belül sárgával a sárga színnel jelzett csíralemez vagy endoderma, belső csíralemez, és középen a narancs színnel jelzett középső csíralemez. Ezeket a sejteket, amelyek ezekből a csíralemezekből származnak, az agynak meghatározott részei fogják irányítani egy életen át, és soha, de soha nem fordulhat elő olyan, kérem, hogy valamelyik sejtem gondol egy nagyot és merészet, és átalakul egy másik sejté. Hát ha valaki el tudja képzelni, hogy a prostata sejtje az felvándorol a tüdőbe, és elkezdi az oxigén és a széndioxidnak a áteresztését végezni, tehát metasztázist, áttétet hoz létre a tüdőbe, az kérem szépen, az el tudja azt is képzelni, hogy innen a falból egy tégla felszalad a tetőre, és cserépé alakul. Tehát aki ezt el tudja képzelni, aznak elfogadom azt a hitét, hogy ő még mindig hisz az áttétekben. Látni fogjuk, hogy a nyirokcsomóból kimutatott sejtek, azok pont a gyógyulásnak a bizonyítékai, mert amikor lebontunk sejteket, akkor azok a sejtek nem mennek veszendőbe, hanem újrahasznosítjuk őket. Nem akarom ezt itt tovább bonyolítani, Hammer doktor a harmadik és a negyedik természet törvényt szinte egy időben fedezte fel, és a lényege az egésznek az, hogy visszalapozott az embriológiába, vagyis az egyedfejlődésbe. És ezzel senki nem tud vitatkozni. Egyetlen akadémikus orvos sem tud vitatkozni. Mindannyian vizsgáztunk ebből, és ez így van, ahogy elmondtam. Megtermékenyülés, szedercsíra állapot,
három csíra lemez, és ebből alakul ki minden sejtünk, minden szövetünk. Aki eljön egy háromnapos képzésre, az egy 4 perces rövidített filmen végignézheti, hogy a megtermékenyítéstől a születésig mi történik az anya méhen belül. Az embriológiához kötődik a negyedik természettörvény is, tehát egyetfejlődés, az, ami a 9 hónap története az anya méhen belül, mégpedig a mikróbák, a bennünk lévő mikróbáknak a rendszere mihez kötődik? Az egyetfejlődéshez. Hogyan? Amikor először építettem, én akkor a megoldásban lebontok, és a lebontásban segítenek a gombák és a gombabaktériumok. Hogy tudom megegyezni? A kidőlt fákat is, a gombák bontják szét az erdőben. Az agyvelő és az agykéreg által vezérelt programoknál a dolog fordított, ott először sorvasztunk, utána visszaépítünk, tehát a baktériumok és a vírusok abban segítenek, hogy visszaépítsük a hiányzó vagy elsorvasztott sejteket. És a működésváltozáshoz kérem szépen nem szükségeltetik semmilyen mikroorganizmus. Az megtörténik agyi parancsra, ha megengedjük. Nem akarok most külön belemenni a negyedik természettörvénybe, részletesen a negyedik könyvemből olyan dolgokat fogunk olvasni, amik eddig még tőlem nem jelentek meg sem nyomtatásban, sem alapszintű képzésen. Emelt szintű képzésen és táborban beszéltem olyanokról, amik ebbe a könyvbe bele fognak kerülni. Szóval én azt gondolom, hogy itt a legegyszerűbb egyenletrendszert kapjuk meg a biológiában. Még egyszer, tehát ha építettem sejteket, a megoldásban le fogom bontani. És a lebontott sejteket a nyirokrendszeren fogja újrahasznosítani, tehát ott nem átétről van szó, hanem a gyógyulásnak a bizonyítékáról. Ha sorvasztottam a sejteket a megoldásban, vissza fogom építeni. Kell ennél egyszerűbb dolog? Én tudom, hogy ez annyira egyszerű, hogy ettől hihetetlen. És szoktam mondani, hogy én ezt a csodálatos táblázatot 2 évig teszteltem a rendelőbe, mert orvosi aggyal és gondolkodással hihetetlennek tűnt, hogy ennyi az egész. Ez a biológiai és orvosi gondolkodásnak az alapja. Aki nem így gondolkodik, hanem a laborokat teszi-veszi, meg a leleteket, az csak éppen az alapokkal nem foglalkozik. De amíg az alapokat nem tesszük helyre, addig a leleteket se fogjuk megfelelő módon értékelni. Nos, akkor nézzük meg, hogy miért leszünk krónikus betegek. Hát egy, meg se oldottam a konfliktust. Még mindig gyűlölködöm. Igaz, hogy már meghalt, de én még mindig nem tudtam neki megbocsátani. És az adott körülmények egyre csak gyűlnek, tehát ennyi idő alatt annyi sínt össze tud gyűjteni az ember, hogy utána csakis az érzelmi megoldás fog segíteni abban, hogy ezt megoldjuk. Tehát ha hosszú ideig maradok a konfliktusban, akkor nagyon sokféle sínt fogok megjegyezni és rögzíteni. Függő gyógyulás, ez kérem szépen, amivel legtökéletesebben tönkreteszem magam szervi szinten is, meg agyi szinten is. Nyilvánvaló, hogyha egy konfliktust nem érzelmileg oldottam meg, hanem mondjuk megoldotta az élet, akkor a gyakran érkező sínek, és ezek a kék szakaszok, a gyakran érkező síneket jelzik, ezek mindig megszakítják a gyógyulás folyamatát. És ezért húzódik el ennyire maga a gyógyulás, mert egyszerűen nem tud bezáródni, befejeződni. A My Studenten Mégyen Hámer doktor csodálatos, archaikus dallama nagyban tud segíteni a biológiai szinten, de nem oldja meg helyettünk a konfliktust. Tehát nehogy azt higgyük, hogy elkérem a Hámer doktornak az archaikus dallamát, hallgatom, és akkor én ezzel már mindent megtettem. Nagyon sok ember így gondolkodik. Utána meg
csalódott benne, és csalódott a germán gyógytudományban, mert miért? Mert nem volt hajlandó még megnézni az előadás sem, ami erről a dallamról szól. Ahol elmondom, hogy ott van az, hogy missing link, hiányzó láncszem. Igen, az én vagyok. A hiányzó láncszem a gyógyulásban, mert nem oldom fel érzelmileg azt, amit érzelmileg le kellene zárnom. A dallam segít kivezetni engem az elakadt gyógyulásba. A dallam segít abban, hogy ez a konfliktus tömeg, ha itt elkezdem hallgatni, akkor ez a konfliktus tömeg, ez vagy lecsökken, vagy pedig egy abszolút megáll a további sejtszaporodás, vagy sorvadás. Teszem, az hallgatja a hölgy a dallamot, és nem növekszik tovább a melltakanata. De ha megjelenik az, akiért ő aggódott, akkor az optikai sín miatt folytatja a sejtszaporulatot. A harmadik variáció, amivel mi meg tudjuk magunkat betegíteni, az a policiklikus lefolyás. Ez az, amikor hol van tünetem, hol nincs, tehát nem unalmas. Újra meg újra a tünetek ismétlődnek. Miért? Mert nincs feloldva érzelmileg a konfliktus. Ennyire egyszerű. Ide tartoznak a szezonális allergiák, ezek mind ide tartoznak, vagy a évszakhoz, vagy különböző körülményekhez kötött tüneteknek a megjelenése. Ez mind policiklikus. Tehát én azt szeretném, hogy még mindig az első természettörvénynél említett legfontosabb dolgot jegyezzük meg, nem újjék el nap a te haragoddal. Még mindig ez a legfontosabb. Az ötödik természettörvény pedig teszi fel Hammer doktor munkásságára a koronát, mert ez a legegyszerűbb és legelfogadhatóbb mindenki számára, ezt másodikos gyerek is megértette, illetve megfejtette, mert annyit kérdeztem tőle, hogy Zente, nézz ki az ablakon, miért küzdenek a mókusok, a madarak, a bogarak kint a fán, meg az erdőben? Hát, hogy életben maradjanak. És kész, és felfedezte az ötödik természettörvényt. Minden élő lény ezért küzd minden nap, plusz a faj fenntartásért. Ezért van az, hogy ha valami megzavarja vagy veszélyezteti az ő életben maradását, ezért félelemmel fog reagálni az adott helyzetre, és erre a félelemre az agy közvetítésével elindul egy szervi válasz. Vagy sejtet szaporítok, vagy sejtet bontok, vagy működést változtatok. Ugye milyen szép egybe az egész? Értelmes biológiai különprogramokról beszélünk. Értelme van a fájdalomnak is a megoldást követő fázisban, mert azért fáj, hogy maradjak ágyba, és hagyjam a testemet meggyógyulni. Nem azért fáj, mert most szivatni akar engem a teremtő. Ezt értsük meg. Nos, nem kell végül is elfogadni a természet törvényeket, ugyanis ezt mindenki meg fogja tapasztalni a saját bőrén. Ahogy azt szoktam emlegetni, erről a táblázatról lehet választani és tesztelni értelmes biológiai különprogramokat. A csíralemezek színeit találjuk itt meg, itt látjuk sárga színnel a belső csíralemezhez tartozó túlélő programokat, és ezeket úgy hívjuk, hogy falat konfliktusok. Mi kell a túléléshez? Levegő, víz, táplálék, fény és hang. Nagyon örülök, hogy mindenkinél van fény is, meg hang is, és levegő, meg víz is, és remélem, hogy a táplálékból is jutott, ma estére is. Tehát akkor az összes többit az agyam találja ki. Nem kell hozzá a nagymama, hogy vigyázzon az unokára, nem kell hozzá banki kölcsön, nem kell hozzá még a párom sem, hogy én életben maradjak. Csak levegő, víz, táplálék. Értsük meg? Nagyon-nagyon oda kéne figyelnünk arra, hogy milyen félelmeket élünk meg, és ezek mit jelentenek. Külön a magány és egzisztenciális konfliktus egy kiemelt része a falat konfliktusoknak.
Ez a legsúlyosabb dolog, amivel a biológiánkra hatni tudunk, az, hogy elszigetelten, magányosan még mindig azt élem meg, hogy engem nem értenek meg, engem kirekesztettek valamiből, behoztak ide engem a kórházba meghalni, ugye ez a kórház konfliktus, amikor is egzisztenciális konfliktusom is van, meg magányom is van egyszerre. Az egzisztenciális konfliktusról gondoskodnak, mert ugye vegyél fel még nagyobb hitelt, aztán nem tudod visszaadni, és úszik minden, amit addig összeszedtél. Ezt már eljátszották a svájci frankos hitellel, és a többi, és a többi. Ez mind erre ment ki, és most az egzisztenciális konfliktust újra megérjük egy olyan világjárványnak nevezett cirkuszban, ahol semmi, de semmi más nem történik komolyabb, mint az influenza alatt. Csak miért van áldozat? Mert nagyobb a félelem és nagyobb a biológiai válasz. Ennyire egyszerű. Ennyire egyszerű. Szóval én nem megyek bele itten részletekbe, mindenki gyűjtse össze az információt, döntse el, kinek van igaza, kinek nincs igaza, és ha akkora félelemben él, hogy ihaj, akkor oltassa be magát. Ha ettől megnyugszik. De ha utána kiderül, hogy ettől még nagyobb félelme lesz, hát akkor nem tudok vele mit kezdeni, míg le nem zárja a félelmeit. Amúgy, akit érdekel, hogy hogyan lehet kivezetni a szervezetünkbe bejutott mérgező anyagokat, az talál rá előadást, az a címe, hogy csak azért is egészség. A középső oszlopban, a narancssárga, középső csiralemez, a kis agy által vezérelt programokat találjuk a felső részben. Ide olyan konfliktusok tartoznak, aminek a megélése egy vélt vagy valós támadás, vagy bemocskoltság. Amikor túlzásba viszem az aggódást és meldaganatot neveztek, ezt úgy hívjuk, hogy gondozási konfliktus, és ide tartozik a vita veszekedés is, ami a gondozási konfliktusnak pontosan az ellentéte. Nos, még mindig sejtet építek, majd lebontom a megoldást követő fázisban, és a kezűség kérdése, a biológiai kezűség kérdése is a narancssárga oszloptól indul, és a piros oszlopra is kiterjed. A sárga belső csiralemezről szóló programokban nem beszélünk biológiai kezűségről, és ez nem azt jelenti, hogy meg kezembe fogom a ceruzát vagy a kanalat, hanem a tapsteszt, illetve a biológiai válaszok alapján tapsteszt nélkül is kiderül, hogy ki a biológiai jobb és ki a biológiai balkezes. Az agyvelő által irányított programokat találjuk a narancssárga oszlopnak az alján. Itt nagyon egyszerű az egyenlet, itt láthatjuk önértékelés, egyenlő önpusztítás, és akkor pusztítom azokat a szöveteket, amelyek belül vannak, vagyis a belem és a bőröm között, hogy leegyszerűsítsem. Legsúlyosabb önleértékelés a csontokat fogja szétszedni, ez viszont visszahat a vérképzésre, és a megoldásban jön a leukémia, ami az önleértékelésnek a gyógyulási tünete. A kevésbé, tehát közepes erősségű önleértékelések érintik a izmokat, haráncsikolt izmokat, ízületeket, ízületi tokokat, inakat, plusz az ereket, osztógyűjtő nyirokerek, még mindig az önleértékelésben fognak sorvadni, majd visszaépülni, és az enyhe fokú önleértékelések a kötőszövetet és zsírszövetet érintik. A mozgásban megélt önleértékelések nyilvánvaló, képtelen voltam eljutni, megfogni, képtelen vagyok megtartani, ezek mit fognak csinálni? Sorvadást indítanak a megtartást végző izmaimban. Aztán megoldásban jön a rángatózás. A önleértékelés luxus grupénak is nevezte Hammer doktor. Nem fáj semmi a konfliktus aktív fázisban, de annál inkább fáj a megoldás követő fázis. Harmadik a külső csiralemez. A sejtekre ható programok vannak az oszlopnak a tetején,
alatta pedig a működés változással foglalkozó programok. Ide a birtok konfliktusok és birtok zónán kívüli konfliktusok, valamint az elválasztási konfliktusok tartoznak. Az elválasztási konfliktusról csak annyit, hogy két vége van, mint a botnak. Nagyon szeretném, vagy nagyon nem szeretném, hogy valaki közelebb legyen hozzám. És az ilyen embernek az a túlélési stratégiája, hogy mindenki legyen közel hozzám, akiket szeretek, és akiket meg utálok, azok meg minél távolabb legyenek tőlem. Hát ennek megvan a következménye, az emlékezet kiesésekkel és időskorban az Alzheimer-korral. A működés változás pedig blokkolok valamilyen működést, és a megoldásban rendbe hozom. Már is tudok ajánlani egy előadást, aki szeretné nézni meg, fent van a weblapon. Miért élünk meg konfliktusokat? Hogyan tegyük őket feleslegessé? Nos, Hammer doktor téziseit 98-ban elismerték. A Nagyszombati Egyetem Turnával jelenlegi nevén, a Nagyszombati Egyetemen betegeket vizsgáltak Hammer doktor útmutatása szerint, és minden, de minden beigazolódott. Minden. Szóval, hogy miért nem ezt tanítják az egyetemeken? Ez teljesen logikus, ha megnézzük a Szabadságot a léleknek című 37 perces riportot, a weblapnak a tudástár videóiban, ha ott szétnézzük, akkor ezt megtaláljuk és megértjük, hogy miért nem ezt alkalmazzák. Ugye mindenki tudja, hogy a gyógyszeripar az, ami irányítja a mai medicinát. A germán gyógytudomány tehát alap a megértéshez, a megoldáshoz és a megelőzéshez. Alapról beszélek. Ha megértettem, hogy hogyan tudom magamat megbetegíteni, akkor azt is megtudom, hogy hogyan tudom ezt megoldani, és ha ezzel tisztában vagyok, akkor meg is tudom előzni a következő ilyen eseményt. De mint mondtam, mivel érzelmileg kell valamit rendbe tenni, ezért nagyon, de nagyon oda kell figyelni. Kell hozni egy döntést, hogy valamit most már másképpen csinálok, mint ebből, odafigyelek a szokásaimra, a megjegyzéseimre, a reagálásaimra, és ezeken változtatok. Ha túl sok konfliktust halmozunk össze, hát ez meg fogja határozni a személyiségünket, a viselkedésünket, a hangulati változásokat, és ezeket, ha valaki bővebben szeretné tanulmányozni, akkor arra itt van a Pszichózisok és viselkedés változások a germán gyógytudomány fényében című könyv. Mindezt a weblapról meg lehet rendelni, néhány kattintás kérdése az egész. Tehát itt mivel foglalkozunk? Nem statisztikákkal, nem állatkísérletekkel, hanem az adott konfliktus feloldásával, vagy feleslegessé tételével. Hoppa. A germán gyógytudomány ténylegesen tudomány, mert reprodukálható. Kérem szépen, ami nem reprodukálható, vagyis nem ugyanaz történik Japánban, mint Moszkvában és mint Budapesten, az akkor nem tudomány. Ezt a reprodukálhatóság vizsgálatán nagyon sok tudományosnak nevezett tézis, illetve cikk már rég megbukott. Nem zárom le érzelmileg a konfliktusaimat, akkor szenvedhetek tovább tudományosan. Akit az is érdekel, hogy a krónikus betegségek, tehát itt vannak alól a lefolyások, hogy ez hogy nevezi a medicinában, és ez mit jelent germán gyógytudományban, akkor ebben az útmutatóban megtalálja. Ez átjárást biztosít számunkra a megértésben, de csupán a megértésben, hogy amit a orvosi lelet vagy diagnózis tartalmaz, azt megértsük, hogy valójában mit is jelent. És vannak benne a végén néhány akadémikus diagnózis kifejtve, hogy lássuk a csokor mezei virágot, például ha arról beszélek, hogy lupusz, vagy bőrfarkas, vagy Sjögren-szindróma,
vagy szikkaszindróma. Vannak benne esetismertetések. Ezekkel együtt tárgyalom le a dolgokat, és nagyon örülök neki, hogy a konfliktus típusoknak az elemzésében Réka részt vállalt, és ezért szerepel ő is a könyv címén, mint társszerző, mert nagyon értékes gondolatokkal egészítette ki mindazt, amit germánosan meg fogunk fogalmazni. A tárgymutató segít a dolgoknak a megtalálásában, mindenkinek jó szívvel ajánlom. Ebben a könyvben tehát a lényeg az, hogy megértsük, hogyha megbetegedésünk ugye lélekagyszer szinten történt, akkor ne feledjük el, hogy ugyanezen a tengelyen meg is fogunk gyógyulni. Ha tudom, hogy a biológiám értem dolgozik, akkor meg kéne tudjak nyugodni, bármilyen tünetem is van, és megengedem a biológiának, hogy befejezze a programot, és nem akasztom el. De ne feledjük el, hogy a legolcsóbb, a leghatékonyabb, és a legjobb megelőzés, kérem szépen, nem a szűrővizsgálat. Nem. Hanem, hogy lezárom békével a napjaimat. És ezután megőrzöm a belső békémet, és ez szerint is élek. Nem az a tudatos ember, aki már hallott a tudatosságról, hanem az, aki ez szerint is él. Én köszönöm mindenkinek a kitartó figyelmét.